csak keresztbe áll a szemem. Munka előtt egy felest még bedobok, lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Fél liter pálinka az asztalon, egy kocsi ára biztos lecsúszott a torkomon. Szólj rám, ha egyszer véletlen nem lenne alkohol a véremben. Gyira, emlékszem, hoztam cikit, ez sehol sincs. Összes zsebemben néztem, de hiába eltűnt mind. És ezt a szarkamerát is vinnem kell, nincs operatőr. Hol igyak most, hogy beszállt a József és a gödör? Feliskedtem és felöltöztem, valami hiányzik. Nem gyújtottam még cigire, ráadásul pipám sincs. Eszívnék már bármi túlságot, levelet vagy avart. Történhet bármi, én csak tovább szívom ezt a szart. A tüdőszűrő orvos sírva mondta, elég lesz. Én az arcába fújtam a füstöt és leléptem. A tüdőmbe szárom a nikotit és kilégzek. Tudom, furcsa, de engem már csak kezélte. Eddig sem adtam fel a cigit, ezután se fogom. Akkor sem, ha kitról lesz a marboró a piacon. És ha a tüdőmbe krepál, az nagy éven lesz a rom. Mindig ott leszelem a pemelabon a helikom. Nincs pénzem, csetelek az interneten, de ez a Facebook nem való nekem. Nem látom tisztán a honlapot, inkább lemegyek a kocsmába, sziszogatok. A többi vendégpohara az asztalon, ha úgy tartja kedvem, akkor beleiszom. Ez nem tetszett neki, éreztem, rám fogta a kés, remélem életlen. Emlékszem, egész mást akartam ezelőtt 10 perccel. Nem gondoltam, hogy baj lesz, ebből nem fogom fel épp észre. Kellett egy negyed óra, hogy rá tudjak jönni, hogy ami meg fog ölni, az nem a Johnny Walker, hanem egy alkoholista ember, aki gyorsabban sprintel, mint Usain Bolt Pekingben. És nézd meg, nagyobbat ugrik, mint Batman. Esélyem sincsen, kigyúrt meg minden. Ez fájni fog, érzem. És ekkor kaptam a csávótól egy rohadt nagy pofon. Akkor át, amit talán földre vitte volna Tyson. Én már a levegőben elájultam, terveztem a bosszút. A földre esés fáj, de ilyen a box. És nem volt senki, aki segített volna. Úgyhogy magzatpózban átvészeltem az ütéseket sorra. Úgy is tudtam, hogy egyszer elfáradom, és akkor tökön rúgom nagyon. Tudom, hogy nem a legkorrektebb, de a vélemény mind lesz szarom. De nem fáradt el a csávó kicsit sem, és én csak feküdtem remegve. Beletsz engem reggelit, de az jusson eszedbe. Mikor engem üt kicsikét magadat is bántod. Mert fájni fog az öklöd, és összevérzem a kabátod. Nem kell, hogy arról szóljon minden nóta, mekkora alkeszerök. Nem kell, hogy masszív, én bárhol bármit megiszok. 10 éve próbálok pia helyett más inni, de én imádom a piát, és a pia imád engem. Ennyi. Kicsit még mindig fáj a fejem, az egyik fogam még mindig keresem. De nyugi, már elég jól vagyok, mivel gyógyító pálinkát kortyogatok. Nekem is a napomot mondhatom, csiket rubella, sikerült ez innom. Nem hagytad ki a sapkádat véletlen. A rohadt anyát, azt elfelejtettem. Hangkutya vagyok, gondolom nem érted. Mit keres itt a beszélő kutya Curtis helyett? Furcsa lehet nagyon, ezt én megértem. Ne legyen rasszista, kutya is reppelhet. Volt a rossz kutya, forrázon vezetnek. Fél tőlem mindenki, a kutyák meg remegnek. Tudom, bár úgy tűnik, nem vagyok tökéletes. Én ételfüggő vagyok, bulimiás és kényszeres. Sokszor volt nekem, miután kidobtak a menhelyről, hogy nem volt kajám, és éheztem az éjségtől. De most már jobb megy a sorom, jobbra nem változik, de mindig addig szabálok, míg a beled szakad szét. Nem vagyok nagy kutya, aki szinte mindent megehet, vagy gazdag dalom saja, aki bármikor megehet bármit. Nekem egy macska se számít, kiskoromtól kezdve csak a pedigré csábít.